Istentől, ami mennyei édesatyánktól, Urunktól, a Jézus Krisztustól, a Szentlélek Istennek közösségében. Amen. Énekünk testvérek, Isten tiszteletünk kezdetén fennáll a 95. Zsoltár első versét. A 95. Zsoltár első versét énekeljük, amely így kezdődik. Gyertek, örvendjünk mindnyájan az Úrban lehűlő sziklánkban. Segítségünk, Isten tisztelet tartásunk megáldása és megszentelése jöjjön az Úrtól, aki teremtett, fenntart és bölcsen igazgat mindeneket. Ámen. Imádkozzunk. Örökkévaló Istenünk, mennyei édes atyánk az Úr Jézus Krisztusban, hálatelt szívvel borulunk le a te szent színed előtt.
hogy hétköznapi fáradalmaink után elhívtál minket, hogy újra egy közösségben legyünk a te szent lelkeddel és ígéddel, ezeken keresztül a te egyszülött fiaddal és veled magaddal, ki valóban mindeneknek teremtője vagy, mindeneknek gondviselője, egyszülött fiadban, ami egyetlen egy megváltunk, akiben a mi bizodalmunkat vethetjük. És köszönjük azt is, Urunk, hogy hűséggel ajándékoztál meg minket ezekben a nehéz időkben, hogy valóban veled legyünk közösségben. Teremtsd meg hát, Urunk, ezt a közösséget a te áldott szent lelked által. Teremtsd meg ezt a közösséget úgy, hogy valóban érezzük a te áldott jelenlétedet. Teremtsd meg ezt a közösséget úgy, hogy valóban meggazdagodva mehessünk el otthonainkba a te áldott ígéddel, és add, hogy ezt ne csak befogadni tudjuk a szívünkbe, hanem cselekedni is a te ígédet, a te szent akaratodat. Így légy velünk, Urunk, és így áld meg most minket. A te szent fiadnak, az Úr Jézus Krisztusnak nevében kérünk, aki veled és a szent lélekkel egy Isten, él és uralkodik mindörökkön örökké. Ámen. Az a szent ige, testvérek, amelynek alapján hirdetni kívánom közöttetek, ami Urunk Istenünknek örökkévaló evangéliumát és szent üzenetét, megvan írva Malakiás próféta könyvének második fejezetében, az első 9 versben. Az ige hosszú, amíg olvasom és magyarázom, azt alázatos szívvel, figyelemmel leülve hallgassuk meg. Malakiás próféta könyvének második fejezetéből, az első 9 versből így szól hozzánk a mi Istenünk üzenete. Most azért nektek szól ez a figyelmeztetés, ti papok, ha nem hallgattok rá és nem szívlelitek meg, ha nem dicsőítettétek a nevemet, mondja a seregek ura, akkor átkot bocsájtok rátok, átokká változtatom a nektek adott áldásokat, bizony átokká változtatom, ha nem szívlelitek meg ezt. Én megátkozom vetőmagotokat, szemetet szórok arcotokba, ünnepeitek szemetjét, és kihordanak benneteket a szemétre. Akkor megtudjátok, hogy azért küldtem nektek ezt a figyelmeztetést, hogy érvényben maradjon a Lévivel kötött szövetségem, mondja a seregek ura. Szövetségem volt vele, élet és békesség szövetsége. Azért adtam neki, hogy féljen engem. Félt is, és remegve tisztelt a nevemet. Igaz tanítás volt az ajkában, és nem volt álnokság az ajkán. Békességben és becsületesen élt előttem, és sokakat megtérített a bűnből. Mert a pap ajkai őrzik az Isten ismeretét, és tanítást várnak szájából, hiszen a seregek urának követe ő. De ti letértetek erről az útról, és tanításotok miatt sokan elbuktak. Megrontottátok Lévi szövetségét, mondja a seregek ura. Ezért én is megvetetté és megalázottá teszlek benneteket az egész nép előtt, mert nem ügyeltetek útjaimra, és személyválogatók vagytok, amikor útmutatást adtok. Kedves testvérek, az Úr Jézus Krisztusban, ahogy 2 héttel ezelőtt, így most sem egy szívderítőnek látszó ige van előttünk, hiszen megint csak egy nagyon komoly figyelmeztetés, egy nagyon komoly ítéletes profícia van előttünk. Ugye meg kellett szakítanunk a múlt vasárnap a Malakiás könyvéről elkezdett sorozatunkat, amelyet közösen viszünk nagy tiszteletű úrral, anyák napja alkalmából, de most folytatjuk. Ha kicsit emlékszünk, hogy mi hangzott el az elmúlt héten, illetve 2 héttel ezelőtt a vasárnapi istentiszteleten, akkor abban foglalhatjuk össze az igének az üzenetét, hogy a rossz, a hibás áldozatokról, annak elfogadásáról beszélt a próféta, amiatt figyelmeztette mind a népet, mind a papságot, hiszen mind a kettőnek felelőssége volt ebben, ahogy felelősségünk van mai napig is ebben, hiszen láttuk, hogy mennyire aktuális és mennyire mai az üzenet a mi számunkra is.
Most, amikor folytatódik Malakiás próféta könyve a második fejezetben, akkor a második fejezet elején rögtön konkretizálja a próféta a címzetteket, azt mondja, hogy most azért nektek szól ez a figyelmeztetés, ti papok. Az eredeti héber szöveg szerint egy kicsit keményebb az ige, hiszen nem arról van szó, hogy figyelmeztetés, hanem arról van szó, hogy nektek szól ez a parancsolat, ti papok. És amikor erről beszélünk, hogy parancsolat, akkor a keresztény embernek, leginkább a református keresztény embernek már rögtön hidegrázása lesz, hiszen rögtön eszünkbe jutnak ilyen hülyeségek, amiket félpénzes lelkészektől, tanítóktól szoktunk hallani, hogy hát maga a 10 parancsolat is csak egy ilyen inkább útjelző vagy útmutatás. Nem, testvérek, itt konkrét parancsolatokról van szó. És ez a parancsolat szól ebben a Malakiási igében a papokhoz, és akkor, amikor Malakiás szól, akkor már nem a néphez szól, nem a királyhoz szól, nem a helytartóhoz szól, hanem azokhoz szól, akik a leginkább felelősek amiatt, mert ez az állapot, a tisztátalan, a rossz, hibás áldozatok és annak elfogadása, azok elfogadása előállt. És leginkább a papokat nevezi meg, hogy ők a felelősök. Mint ahogy most sem várhatjuk el, bármennyire is keresztény kormányról beszélünk, egy miniszterelnöktől, hogy ő vigye el a balhét, a felelősséget amiatt, mert ilyenek vagyunk. A felelősség elsősorban a miénk lelkészeké, akik engedtük, hogy ez a szomorú helyzet előálljon. Nekünk kellett volna felelősöknek lenni abban, lélekben, szellemben nekünk kellett volna abban munkálkodnunk, hogy ne történjen meg ez a szomorú állapot. Hiszen Malakiás próféta könyvéről hallottuk már azért nagyjából a bevezetést, hogy egy késői korban játszódik a babiloni fogság után, amikor megjöttek Babilonból az újjáépítők, akkor el kellett volna kezdeni a valóságos fizikai templom mellett a szellemi lelki templomnak is az építését. El kellett volna kezdődnie annak, hogy a Babilonból érkezők ugyanúgy visszatérjenek a törvényhez, az Isten tiszteletéhez, az Isten nevének a megszenteléséhez, és ez sajnos nem történt meg. Felépült a második templom. De láttuk az elmúlt héten, illetve 2 héttel ezelőtt az igében, hogy milyen hibák vannak, milyen bűnök vannak, milyen tisztátalanságok vannak. És mennyire igaz az, testvérek, hogy az Isten ígérete a papsághoz szól, amikor azt mondja, hogy a ti magotokat, a ti vető magotokat megátkozom. Szomorúan tapasztalom, testvérek, és szomorúan tapasztaljuk mindannyian, akik egy kicsit többet tudunk, többet tapasztalunk az Isten valóságából és az Isten ígéjéből, hogy egyre kevesebb helyen van meg valóban az Isten ígéje. Mert olyan sok minden hangzik el a szószékekről. Van minden. Rejtett politikai propaganda, magyarság tudatról szóló szónoklatok, keretteljes szentbeszédek, Isten szeretetéről szóló vég nélküli prédikációk, felelősség, keresztény életre való hívás nélkül, de amikor eljön az idő, és lehet, hogy most jött el ez az idő, akkor azt mondja az Isten a próféta által nekünk is, hogy arcotokba nyomom a trágyátokat. Csúnyán hangzik, de az eredeti héber szövegben bizony így van. Ugye a felolvasott újfordításunk egy kicsit finomítja a szöveg élét, mert azt mondja, hogy arcotokba szórom a szemeteteket.
Nem, az eredeti héber szövegben az van, hogy arcotokba nyomom a trágyátokat. Nagyon méltánytalanul elhanyagolt magyar bibliafordításunk, a Kecskemét István féle bibliafordítás még megközelíti az eredeti héber szöveget, amikor azt mondja, hogy gané. Amikor az arcotokba szórom a ti ganéjotokat. Mekkora üzenet az, testvérek? Mert az Isten ígéje, az vegyük tudomásul, testvérek, hogy gyakran nem szép, nem egy ilyen emelkedett szent beszéd, hanem bizony nagyon is sokszor használ ilyen erőteljes kifejezéseket. És itt azt mondja, hogy az arcotokban nyomom ti papok a ti ganéjotokat, a ti trágyátokat. Ki is mondhatnánk nagyon-nagyon mai módon, mai nyelven, hogy ti papok többségében, amit csináltok, amit végeztek, amit prédikáltok a szószékről, az nem ér egy kalap szamócát sem. Arcotokba nyomom a moslékotokat, a trágyátokat. Mert Isten az mindig elkezdi, testvérek, az ítéletet. És elkezdi az ítéletet az ő népén, ahogy elkezdi az ítéletet az ő mai újszövetségi népén, a Krisztus testén is. Az, amit csináltok, ti papok, az nem tiszta mag. Az a tiétek. Az, amilyen ünneplést csináltok, az nem az enyém, az nem szent, hanem az trágya. Az gané. És Isten ítéletet fog hozni úgy, ahogy akkor tette. És testvérek, én ebben nem vagyok sem jós, sem próféta, sem felhatalmazott, hogy pontos időt mondjak, de egyszer visszajön a Messiás. Egyszer visszajön Jézus Krisztus, de nekünk az lehet a vigasztalásunk, és az lehet a mindennapi kenyerünk, az lehet a mindennapi eledelünk és a mindennapi megújulásunknak az áloga, testvérek, hogy a Szentlélek által érkező Messiás itt és most is szól köztünk és nekünk. És megkérdezi tőlünk, elsősorban lelkészektől, akik kiemelt papi szolgálatot látunk el, de tőletek is, akik az egyetemes papság elve alapján mind papok vagytok a Krisztus testében, hogy mi van a ti magotokkal? Mi van az oltárral? Mi van az ünnepekkel? Mi van az áldozatokkal? Miért hagytátok meg azt a rosszat, amit Babilonból hoztatok? Hiszen testvérek, lássuk be, hogy a legtöbb gyülekezetben ez van. Nekünk is volt a mi magyar történelmünkben is egy babiloni fogság. Nem 70 évig tartott, mint a zsidók babiloni fogsága, hanem csak 40 évig. De azóta is eltelt már 30 év, ahogy talán a babiloni fogság óta Malakiás korában is eltelt már körülbelül 20-30 év, és azt mondja a proféta, hogy minden el van rontva. Pedig vége van a fogságnak, pedig áll a templom, pedig folynak az áldozatok, folynak az istentiszteletek, folynak a tanítások, és valami mégis nincsen rendben. És ahogy mondtam, testvérek, nem a király, nem a nép a felelős elsősorban, hanem a papok. És tudjuk meg azt, testvérek, hogy a Krisztusnak a teste is felelős, akit az egyetemes papság elve alapján papnak hívunk, és amely az egyetemes papság elve alapján annyira szereti magát papnak nevezni és papnak hívni, mert az ítélet először itt kezdődik el a Krisztus testén. Hiszen ahogy elhangzott, az Isten mindig azt bünteti, arhoz ítéletet, akit szeret. Akit szeret, akit ki akar emelni, akit újra és újra meg akar szentelni, az Isten azon hajtja végre először mindig az ítéletet. És az ítélet az az, ami szomorúan elhangzik ebben a prófétai szakaszban, hogy megrontom a ti vedő magotokat, és ezt a megrontott magot, amit ti hirdettek, amit ti mondtok, azt majd a szemetekbe dobom, mint trágyát. Mert az egész nem más, mint trágya. És testvérek, Isten
még így sem rettenetes Isten. Isten igazságos Isten. És Isten szerető Isten is. Elmondja Isten, hogy mit kívánna ebben az ige szakaszban a papságtól. És most ne dőljön senki hátra, testvérek, mert, ahogy mondtam, mi lelkészek ugyan kiemelt, speciális papi funkciót látunk el, de valamennyien a papok vagyunk a Krisztus testében. A heidelbergi káténk olyan szépen tanít erről, hogy mindannyiunknak megvan a papi tisztsége. Hogy magunkat, a mi életünket, mint élő hálaáldozatot az Istennek adjuk, és az Istennek ajánljuk. És azt mondja Malakiás ebben az ígében, ebben a proféciában, hogy mert a pap ajkai őrzik az Isten ismeretét, és tanítást várnak szájából, hiszen a seregek urának a követe ő. Az újfordítású Bibliánk egy kicsit elveszi ennek a mondatnak is az élét. A régi fordításunk, a Károli fordítás, az nagyon szépen fordít, nagyon szöveghűen. Azt mondja, hogy mert a papnak az ajkai őrzik a tudományt, és az ő szájából törvényt várnak, mert a seregek urának a követe ő. Tudományt, Isten ismeretét, a törvényeket, igazságot és törvényt. Olyan törvényt, amely ítéletre alkalmas. És igen, tudomány. Tudományt, mert a teológiai tudomány igenis tudomány. Amit meg kell tanulni. Amit olyan sokan elhanyagolnak közöttünk, palástos lelkések szög között is. És nézzünk magunkba, testvérek, hol van már a tiszteletes és tudós református lelkipásztornak az eszménye. A 40 év tönkretette, és a 30 év sem tudta újraépíteni. Mi van? Papipari szakmunkások vagyunk. Sőt, papipari betanított munkások. Hol van már az a papság, az a lelkészség, amely valóban az ajkán hordja a tudományt, ajkában van a tudomány és az Isten ismerete, és hol van az, hogy valóban a seregek urának a követe ő. Hiszen lenne mitől és lenne kitől tanulnunk nekünk is, testvérek. Amikor Jézus Krisztus itt volt a Földön messiásként, akkor ő valóban az Isten ismeretét, valóban a mennyország bizonyságát hozta el közénk, és ő volt az, aki bizony elhozta a saját életében megélve az Isten törvényét is. Úgy élte meg az Isten akaratát, az Isten tervét, az Isten törvényét, úgy adta azt újra a világ elé, úgy tárta elénk is, hogy az ítéljen meg, hogy aztán kegyelmet tudjon adni, testvérek. Mert törvény nélkül nincsen kegyelem. A törvény kontrasztja nélkül azt sem tudjuk, hogy mi az a kegyelem. A törvény ítélje meg először a mi életünket, és amikor a törvény megítéli a mi életünket, amikor átéljük szinte a kárhozatnak az állapotát, mert azt látjuk a törvény tükrében, hogy mi ennek nem tudunk megfelelni, és kárhozatra vagyunk méltók, akkor mi keresztény emberek már tudjuk, hogy rögtön oda nyúlhatunk a Krisztus kegyelméhez, a Krisztus bocsánatához, hiszen nekünk már törvény és kegyelem együtt kell, hogy legyen. Törvény, kegyelem, és aztán újra törvény. Nagyon sokszor el szoktam mondani azt, testvérek, talán a testvérek közösségében nem mondtam még el, hogy nagyon-nagyon szép az, ahogy felépül a mi legfontosabb hitvallási iratunk, a heidelbergi káté. Hiszen, hogyha mondjuk összehasonlítjuk egy luteránus, egy evangélikus kátéval, akkor az általában hogy épül fel? Úgy épül fel, hogy törvény és kegyelem. Ami heidelbergi káténk, az úgy épül fel ebben a hármas felosztásban, hogy törvény, mint a szeretet nagy parancsolata, kegyelem, mindazt leírja és mindazt elénk tárja a káténk a tanításban, amit Krisztus elvégzett miattunk, helyettünk és értünk, és a mi megváltásunkért,
és újra törvény. Mert a végén van ott a 10 parancsolat, és a 10 parancsolatnak a magyarázata. Olyan szépen mondja Kálvin János, hogy nem szűnt meg a törvény a keresztény ember életében, mert hármas haszna is van. Azt mondja, hogy tükör, fék és ösztöke. Tükör, amiben megláthatjuk a bűneinket, azt, hogy mi kárhozatra vagyunk méltóak, és amikor átéljük az Isten kegyelmét, akkor ott van előttünk, mint ösztöke, ami ösztökél minket a jóra, a jó cselekvésére, és ott van, mint fék, amely meg akar minket fékezni a rossz cselekvésébe. És mindezt, testvérek, Jézus elénk adta, és elénk élte. A legfőbb főpap. Mert neki adatott minden hatalom mennyen és földön, és a királyi uralom az mindig törvénnyel és ítélettel jár együtt, nem csak majd, hanem itt is és most is. És testvérem, neked, aki részesültél, mint hívő ember a Krisztus papságából, ugyanezt kell továbbadnod. Valahogy minden hasonlít, testvérek, Malakiás idejére, ahogy azt láttuk az eddigi ilyen hirdetésekben. Még az is, hogy Istennek van egy népe, amely szana széjjel van, és nincsen egységben, ahogy ma a Krisztus teste is sajnos. Az a hibás áldozat, amit elfogadunk, vagy az elmúlt héten hangzott a prédikációban, hogy nekünk bár a kevés is elég, csak ne riasszuk el az embereket. És Isten most nem azoknak szól, akik a gyülekezetben vannak, és mégsem tartoznak a Krisztus testéhez, akik ott maradtak Babilonban, mert ott leragadtak a babiloni hivatalrendszer, a babiloni pénzvilág mellett, mert sokan voltak ilyenek. Nem tért vissza minden egyes zsidó a babiloni fogságból. Hanem azokhoz szól az Isten ígéje, akik valóban a Krisztus testéhez tartoznak. Személyesen azokhoz, akik hazajöttek felépíteni annak idején Jeruzsálemet, és ilyenkor Isten saját magunkban is megszólalhat az ő szent lelke által, hogy miért nincs magod, miért nincs bizonyságod, miért nincs békéd, és miért nincs életed, azért, mert nem folytattad a tisztulást, mert meghagytad azt, amit Babilonból hoztál, mert nem tisztítottad ki a templomot lélekben és szellemben. Testvérek, mi vagyunk a felelősek azért az állapotért önmagunkban, családunkban is, közösségben is, a Krisztus testében is, mindazokon a helyeken, ahol ígéretet adott Isten nekünk, ahol mi vagyunk a felelős papok. Ha családról beszélünk, elsősorban a férfi, a család papja a felelős, és folytathatnám a Krisztus testének minden egyes tagjával, mi vagyunk a felelősek. Ahogy akkor a papság volt a felelős. Istennek a szava kemény, testvérek, de mégis szerető és kegyelmes. Mert ebben az ítéletes proféciában is ott van a sorok között, ha jól megnézzük, a vigasztalás és a kegyelem. Benne van az, hogy jövök. Jövök, mert én meg akarom újítani veletek a szövetséget. Azt mondja felolvasott ige, hogy Lévivel, azaz a papi törzsel, életre és békességre való szövetségem volt. És ezt az életre és békességre szóló szövetséget akarja Isten megújítani, először veled, aztán azokkal, akik hozzád tartoznak. Mert nem maradhat így, testvérek, a Krisztus teste, hiszen mik vagyunk most, valljuk be, töredékek, kőtöredékek, nem egész kövek, hiszen itt vagyunk most családban. Ki az, aki közülünk itt van a családban, gyermekekkel, unokákkal. És az Isten azt akarja, hogy ez a rend álljon helyre. Ez a harmónia álljon rendre. Mert ez a békesség, a békességnek a szövetség, amiről beszél az ige, az eredeti héberben a shalom,
amit általában csak egy köszönésként szoktunk értelmezni, az új héber szótárak egyszerűen úgy szokták magyarra fordítani, hogy szia, de sokkal többet jelent. Mert ez a shalom, ez nem csak azt jelenti, hogy békesség, nem csak azt jelenti, hogy megszűnik a harc meg a háború, hanem azt jelenti, hogy egyfajta rend és harmónia, mégpedig az Isten rendje és a harmóniája, amely érvényesül. Ezt kell visszahozni, és ezt kell újra megalkotni, és ebben elsősorban valóban mi vagyunk a felelősek, akik egykor tönkretettük. Ezt a szövetséget, a papi szövetséget, a papság szövetségét, az életre és békességre, harmóniára, rendre való szövetséget akarja az Isten közöttünk helyre állítani, és ezért szól hozzánk ebben a proféciában. Mert azt mondja, hogy nincs még késve semmi, még helyre lehet állítani, de pont ezért beszélek veletek ilyen keményen. Talán ilyen trágárnak is tűnő szavakkal, hogy az arcotokba nyomom a moslékotokat, arcotokba nyomom a trágyátokat, hogy vegyétek észre végre, hogy hova jutottunk, hova kellene újra felkapaszkodnunk, és mi az a szövetség, amit újból meg kellene kötnünk a mindenható Istennel. És valóban mindig és újra testvérek, az úrvacsora alkalmával, vagy más alkalommal, amikor alázatosan az Isten elé tudunk borulni szívünkben, gondolatainkban, meg tudjuk-e erősíteni egyen-egyenként és közösségben az Istennel ezt az életre és békességre szóló szövetséget. Elvégre papok volnánk valamennyien. És nekünk ezt a szövetséget mindig élőnek kellene tartanunk, testvérek, hogy Isten emlékezzen arra, hogy igen, ő hűséges. Hogy olyan szépen mondja Jézsaiás próféta, falaidra Jeruzsálem, őröket állítottam, soha ne hallgassanak, se nappal, se éjjel, ti, akik az Urat emlékeztetitek, ne legyetek némák. És az Isten azt akarja, hogy ne legyünk némák. Hogy, ahogy nagy tiszteletű úr is mondta valamelyik vasárnap, hogy vigyük tovább Malakiást. Vigyük tovább Malakiás üzenetét. Mert testvérek, ha nem újítjuk meg az életre és békességre szóló szövetséget, ha nem tisztulnak meg újra áldozataink, akkor elhangzik az ítélet a felolvasott ígéből, hogy akkor kihordanak benneteket a szemétre. És itt megint csak arról van szó, hogy kihordanak benneteket a trágyadombra. Elhangzik az ítélet, hogy megvetetté és megalázottakká teszlek benneteket az egész nép előtt. Hány példáról hallottunk, testvérek, ahol miattunk, papok miatt, miattunk, lelkészek miatt megalázottá váltunk a kívülállók szemében. De mégis azt mondja az Isten, hogy te, aki pap vagy, a saját papságodban újítsd meg az Istennel való szövetséget, az életre és békességre szóló és való szövetséget, mert ez az egyedüli út. Mert ezt üzeni most nekünk Malakiás. És papok, figyelem, újítsátok meg ezt. És ahogy mondtam, ahogy mondtuk, vigyétek tovább Malakiás üzenetét. Mert nagy baj van. De nincs olyan baj, testvérek, amiből Isten az ő kegyelme által ne tudna minket kihúzni, ha magunk is akarjuk. Ha az ő kinyújtott kezébe bele tudunk kapaszkodni. Hogyha valóban meg tudjuk újítani a papság szövetségét. Adja mindenható Isten, hogy így legyen. Ezért imádkozzunk most. Örökkévaló Istenünk, mennyei édes atyánk az Úr Jézus Krisztusban. Hálatelt szívvel borulunk le a te szent színed előtt, hogy megköszönjük a te üzenetedet,
amely olyan sokszor kemény. De Urunk, tudjuk azt, hogy Malakiás által most hozzánk is szólsz, hiszen mi sem ma vagyunk jobb helyzetben, mint akkor Isten népe. Tele vagyunk tisztátalan, csonka-bonka, elégtelen áldozattal. A szemetünket akarjuk odaáldozni, Urunk, a te szent színed elé. És köszönjük azt is, Urunk, hogy a felelősök figyelmét is fölhívod az ígében, hogy ti vagytok a felelősök. Ugyanakkor titeket kérlek arra, hogy újítsátok meg a papság szövetségét, újítsátok meg az életre és végességre szóló szövetséget, amely mindannyiunk küldetése. Így áldj meg minket, Urunk, és így légy velünk. Így légy velünk most, és hallgass meg minket, amikor közben járunk imádságban, eléd visszük a betegeket, a gyengéket, a súlyos betegségben szenvedőket, eléd visszük a magányosokat, eléd visszük mindazokat, akik úgy érzik, nincs már esély és nincs már lehetőség. Szerető kezedet nyújtsd ki feléjük is. És Krisztusban, az te egyszülött fiadban ragyogtasd fel nekik is a te szent orcádat. Így imádkozunk, Urunk, magyar népünkért, református keresztjén egyházunkért. Addolunk, hogy mindannyian meghallgassuk és megcselekedjük a próféta figyelmeztetését, hogy valóban meg tudjunk újulni. Hiszen, Urunk, te ezt várod tőlünk, hogy megújuljunk. És te tudod azt, hogy képesek vagyunk erre. Csak adj egy kis odaszállást és akaratot a mi szívünkbe, lelkünkbe, hogy valóban egy közösség lehessünk, egy élő közösség, királyi papság, ahogy az apostol mondja, hogy hirdessük annak nagyságos dolgait, aki a sötétségből az ő csodálatos világosságára hívott el minket. Így légy velünk, Urunk, és így áldj meg minket. Oltalmazó szeretetedet, töltsd ki hozzátartozóinkra, szeretteinkre. Őrizd meg minket, mint családokat. Őrizd meg minket, ne csak egészségben, hanem szellemben és lélekben is. Így légy velünk, Urunk, és így áldj meg minket. A te szent fiadnak, az Úr Jézus Krisztusnak nevében kérünk, aki így tanított minket imádkozni, mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsájt meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Mindezeknek utána Istennek népe, áldjon meg tégedet az Úr, és őrizzen meg tégedet. Világosítsa meg az Úr az orcáját te rajtad, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa az Úr az orcáját te rejád, és adjon néked békességet. Amen. Foglaljunk helyet, testvérek! Hirdetem a testvéreknek, hogy hála áldozatra elkészített alkalom van, Istentől vett javaitokból jó szívvel adjatok az ő ügyének szolgálatára. Hirdetem továbbá, illetve köszönetemet nyilvánítom ki nagy tisztelt Úr nevében is azoknak az önkénteseknek, akik segítettek a pénteki napon itt a harangozói lakásnak, illetve az udvarnak a helyretételében. Illetve hirdetem a testvéreknek, hogy hála Istennek egy 200 ezer forintos pályázati juttatást kaptunk az egyház megyétől, amelyet technikai eszközök vásárlására fordítottunk. Ennek köszönhető többek között az, hogy a létkérdés beszélgetés sorozatot nagy tisztelt Úrral el tudtuk indítani, akik figyelemmel kísérik az interneten, azoknak nagyon szépen köszönjük. Nagyon nagy a nézettsége egyébként, és hát megköszönjük az egyházmegyének is ezúton, hogy ezzel a hozzájárulással, ezzel a pályázati támogatással hozzájárult ahhoz, hogy valóban megfelelő minőségben, ha nem is egy
profi televíziós minőségben, de tudjuk folytatni nagy tisztelt Úrral közösen ezt a szolgálatot. Hirdetem a testvéreknek, hogy az elmúlt héten, hétfőn a zsinat azt a határozatot hozta, illetve a zsinat elnöksége azt a határozatot hozta, hogy továbbra is tartsuk magunkat ahhoz, hogy szüneteltessük az Isten tiszteletünket. Mi továbbra is úgymond ennek ellenállunk, tehát nem csukjuk be Isten tisztelet idején a templom ajtót, sőt egyre több olyan gyülekezetről hallunk, aki hétfő óta presbiter határozattal úgy határozott, hogy folytatják az élő Isten tiszteleteket. Az Isten áldja meg minket, őket is, és minket is azért, hogy bátorsággal, megfelelő óvatossággal, józansággal, de mégis vasárnapról vasárnapra együtt lehetünk Isten tiszteleti közösségben. Így áldjon meg minket az Úr Jézus Krisztus, és így legyen mindannyiunk, magyar népünk, református keresztjén egyházunk őriző pásztora ezekben a nehéz időkben, hetekben és hónapokban. Így legyen ő velünk és az ő kegyelme, hogy valóban az egyetemes papság szövetségét meg tudjuk újítani ő vele, a mindenható Istennel. Isten tiszteletünk záró énekeként énekeljük testvérek a megkezdett és énekelt Zsoltárunknak, a 95. Zsoltárunknak a 4. versét. A 4. verse itt kezdődik a 95. Zsoltárunknak, mert ő Istenünk és Urunk, mi pedig juhai vagyunk.